Egy olyan ige szakaszt szeretnék legelőször elolvasni veletek, amit úgy gondolom, hogy talán ti is többször olvastatok, de a közelmúltban nagyon megragadott engem ez az ige hely, Zsidókhoz írt levél 12. fejezetét lapozzuk föl. Tehát Zsidókhoz írt levél 12. fejezetéből a 14. és 15. verset olvassuk el együtt. Kövessétek mindenki irányában a békességet és a szentséget, amely nélkül senki sem látja meg az Urat. Vigyázván arra, hogy az Isten kegyelmétől senki el ne szakadjon. Nehogy a keserűségnek bármely gyökere fölnövekedvén megzavarjon, és ezáltal sokan megfertőztessenek. Az a kifejezés, ami elgondolkoztatott engem, és ami engem személy szerint is érint, hogy van-e az életemben keserűség, ami még fertőz engem. Közelmúltban gondolkoztam el ezen az igehelyen, hogy milyen komoly dolog, amiről szól ez a kijelentés. Lehetőségünk van arra, hogy itt a kis vázlaton írogassunk magunknak és jegyzeteljünk, azért hagytam itt üres helyeket. Nagyon elgondolkoztató számomra, hogy hogyan jellemzi a Szentírás a keserűséget. A legelső dolog, hogy azt mondja róla, hogy a keserűség az Isten kegyelmétől elszakít engem. És ez engem nagyon megdöbbentett. Mi lesz velem akkor, hogyha elszakadok Isten kegyelmétől? Mindannyian kegyelemre szoruló emberek vagyunk, akik naponta vétkezünk, és annyira vágyakozunk arra, hogy az Isten nekünk megbocsásson. És azt mondja itt az apostol, hogy vigyázzunk arra, hogy keresztényként el ne szakadjunk az Isten kegyelmétől. Most ugye azt mondja az előző vers, hogy kövessétek minden irányában a békességet és a szentséget, amely nélkül senki sem látja meg az Urat. Ez a két figyelmeztetés nagyon komolyan összekapcsolódik. Mert azt mondja nekünk, hogy bárki, aki körülöttünk van, bármilyen kapcsolatban vagyunk vele, Isten azt szeretné, hogyha mi az ő irányába a békességet követnénk. És azt mondja, hogy ha nem tudjuk a békességet követni, hanem a békesség helyett keserűség van a lelkünkben vele kapcsolatban, akkor ezzel együtt nem láthatja meg egyikünk sem az Urat. És ez a másik nagyon hangsúlyos kijelentés, ami engem nagyon megdöbbentett, és arra készített, hogy vizsgáljam a saját életemet, hogy vajon hogy állok én ezzel a kérdéssel. Tudom-e minden irányában követni a békességet és a szentséget, vagy nyugodtan megengedem magamnak, hogy hát nem követem a békességet és a szentséget, hanem megtűröm a keserűséget, és közben azt gondolom, hogy én ezzel együtt üdvözülni fogok. Mert nagyon kijózanító a kijelentés, enélkül senki sem látja meg az Urat, és ha megtűröm a keserűséget, az elszakít engem az Isten kegyelmétől. És van még nagyon érdekes jellemzői vannak itt ebben a kijelentésben, 15. versben a keserűségnek, azt mondja róla, hogy a keserűségnek gyökere van. Ez egy nagyon egyszerű hasonlat. Mert azt mondja nekem ez a hasonlat, hogy amíg ez a gyökér ott van a szívemben, addig ennek a következménye, hogy nőni fog. Tehát ha ki nem tépem, akkor az nő. Egy gyökeret, ha ki nem húznak, az legyen akármilyen gyökér, azt kezd újra kihajtani. Tehát a keserűség gyökér. És azt mondja, hogy ez a fölnövekedés, ami a gyökérnek a következménye, megzavar. Megnéztem a görög kifejezést, hogy mit mond az én szómutató szótárom ezzel kapcsolatban, és nagyon megdöbbentem, hogy mit mond. Ugye azt mondja, hogy megzavar. Az egyik jelentése az, hogy idegesít, hogy tisztátalan gondolatokat ad, de azt is ebben a kifejezésben benne van, hogy egy tisztátalan szellem gyötör. És nagyon megdöbbentem ezen a kifejezésen. A keserűség vezethet engem oda, hogy zavarossá válik a gondolkodásom, és akár egy gonosz szellem engem birtokba vehet ennek következtében. Nem tudom, hogy megdöbbenünk-e azon, hogy van ilyen bibliai történet a Szentírásban. Én Saul történetén döbbentem meg. A király Saul.
aki Dáviddal kapcsolatban megengedett a lelkében egy keserűséget fölnőni, és nézzétek meg, hogy hova jutott. Az Isten mennyi kegyelmet adott neki, hogy kereste meg őt, és mi lett a végeredménye, megőrült. Azt mondja, hogy a keserűség olyan lelki betegséghez vezet, aminek fizikai következményei lesznek, és zavarodottá teszi az embert. Nyilván nem ez az első az úton, hogy az ember az őrültségbe jut. De ha nem tépi ki a gyökeret, oda juthat. Zavarodott gondolkodáshoz vezethet, aminek a folyamatát majd megnézzük egy másik igehelyben. És a legutolsó kifejezés, hogy és nem marad meg csak bennem, hanem azt mondja, hogy ezáltal sokan megfertőztetnek. Tisztátalannál teszek másokat, mert hogy a keserű gondolataimat nem tudom magamba tartani. Ugye, ha gyökér növekszik, nem tudom bent tartani a gondolataimat. Ez biztos, hogy tovább fogom adni valamilyen formán. Tehát azt gondolom, hogy a Jóistennek hálát adhatunk ezért az igehelyért, hogy komolyan vegyük azt, hogy mennyire szükséges vizsgálni a saját életünket. Van-e bennünk keserűség? És találtam egy igehelyet Lukács evangélium a 15. fejezetében, egy ige szakaszt, egy történetet, amit azt hiszem nagyon jól ismerünk mindannyian, a tékozló fiú történetét, amelyben az ismertető jeleit találhatjuk a keserűségnek, a meg nem bocsátásnak, amit így is nevezhetünk. Lapozzuk fel Lukács evangélium a 15. fejezetét, és mivel úgy gondolom, hogy a tékozló fiú történetét mindannyian ismeritek, nem szeretném elolvasni a 11. verstől a fejezetnek a leírását, illetve a történetnek a leírását, hiszen tudjátok, hogy arról van szó, hogy van egy család, ahol két fiú nevelkedik, és a kisebbik arra jut, hogy kikéri a vagyonból a ráeső részt, még az apja halál előtt elköltözik, eltékozolja a vagyonát, odáig eljut, hogy a moslékos vájúhoz kerül, és aztán magába száll, hazatér, és a történet leírása szerint az édesapja már távol áll, és várja azt, hogy mikor jön haza, és amikor hazaér, és azt mondja neki a 21. vers szerint, hogy atyám, vétkeztem az ég ellene és te ellened, és nem vagyok immár méltó, hogy a te fiadnak hivattassam, akkor az atya egy nagy vendégséget szerez, kihozza a legszebb ruhát, gyűrűt visszahúzza az ujjára, sarut a lábaira, és előhozván a hízott tulkot levágják, és együtt esznek és vigadnak, mert örült annak, hogy az elveszett fia hazajött és megtaláltatott. És most mindezek után olvasnám a fejezetnek a végét szó szerint a 25. verstől. Az ő nagyobbik fia pedig a mezőn volt, és mikor hazajövén közelgetett a házhoz, hallotta a zenét és táncot. És előszólítván egyet a szolgák közül megtudakozta, mi dolog az. Ő pedig mondta néki, a te öcséd jött meg, és atyád levágatta a hízott tulkot, mivel hogy egészségben nyerte őt vissza. Erre ő megharagudott, és nem akart bemenni. Az ő atya annak okáért kimenvén kérlelte őt. Ő pedig felelvén mondta atyának, ímé, ennyi esztendőtől fogva szolgálok néked, és soha parancsolatodat át nem hágtam, és nékem soha nem adtál egy kecskefiat, hogy az én barátaimmal vigadjak. Mikor pedig ez a te fiad megjött, aki paráznákkal emésztette föl a te vagyonodat, levágattad néki a hízott tulkot. Ő pedig mondta néki, fiam, te mindenkor én velem vagy, és mindenem a tiéd. Vigadnod és örülnöd kellene hát, hogy ez a te testvéred meghalt és feltámadott, elveszett és megtaláltatott. Azt olvastuk tehát a történetben, hogy nem volt otthon a nagyfiú, amikor megkerülött ez a lakoma. És arra jött haza, hogy nagy vigasság van, és megtudakolta, hogy mi az oka. És ez a magatartás, amit itt olvashatunk, nagyon jól tükrözi, hogy hogyan viselkedett ez a fiú ebben a helyzetben, aki nem tudta elképzelni, hogy az öccse úgy tért haza, hogy ő lerendezte a múltját. Hanem ott volt a lelkében, hogy micsoda egy tisztességtelen dolog, hogy az öcsém
az apám halála előtt elkérte a vagyomból ráeső részt, az apám neki odaadta, azután elment, az egészet eltékozolta, elszórta, hazajött, és most itt van, nagy öröm és vigadozás van. Nem tudom, hogy mi minden foroghatott a fejében, csak gondolkozhatunk rajta, esetleg gondolhatta azt, hogy és akkor majd visszafogadjuk, és újra majd megint meg kell osztani a vagyont, és akkor nekem kevesebb jut. Minden esetre ő nem tudta ezt a helyzetet feldolgozni. Mi volt a magatartására jellemző, ami ránk is jellemző akkor, hogyha nem tudunk bárkinek is megbocsátani, és hagyjuk, hogy a keserűség fölnövekedjen az életünkben? A legelső, amit olvashatunk ebben a történetben, hogy amikor megtudta a fiú, hogy mi történt, a 28. vers legelején azt olvashatjuk, erre ő megharagudott. Az első jellemzője tehát a keserűségnek, hogy haragszom. Hogy milyen módon haragszom, és ezt milyen módon fejezem ki, úgy gondolom, ennek fokozatai vannak. Én azon gondolkoztam el, hogy vajon milyen fokozatai vannak ennek. Mindenki gondolkozhat, azt hiszem most elsősorban a saját életünkön gondolkozhatunk mindannyian, hogy van-e ilyen emberi kapcsolatunk? Van-e olyan, akire haragszunk? Ha haragszunk, milyen módon? Hol tartunk ebben a folyamatban? Mert hogy ez lehet egy keserűség gyökere, ami növekszik. Vannak olyan emberek, akik kimondják valakivel kapcsolatban, hogy látni se bírom. Nem is találkozom vele az életbe soha többet. Talán nincs nekünk ilyen kapcsolatunk. De lehetnek-e rejtettebb formája ennek a haragnak? Lehet-e olyan, hogy köszönök, mosolyt erőltetek az arcomra, de belül érzem, hogy nincsen minden rendben. Mert hogy azt gondolom, hogy ez is a harag. Csak lehet, hogy egy olyan formája, amit még magam előtt sem merek fölvállalni, hogy igazából az Úr úgy is látja, hogy én haragszom. És ami elgondolkodhatott engem a történettel kapcsolatban, hogy vajon mi váltotta ki a haragot? Vajon nem az volt a problémája, hogy nem tudott együtt örülni az öccsével, meg az édesapjával? És így ezzel kapcsolatban elgondolkoztam, hogy van egy igei kijelentés, Római Levél 12. fejezet 15. versében, örüljetek az örülőkkel. És hogy föltöttem magamnak a kérdést, vannak-e olyan emberek, akiket ha öröm ér, én nem tudok velük örülni tiszta szívemből, hanem igazából irigykedem arra, hogy miért történik velük olyan dolog. És én rádöbbentem, hogy bizony van ilyen, hogy nem tudok tiszta szívből örülni, mert valami közöttünk igazából nincsen rendben. Én valamit nem rendeztem le. Úgy gondolkoztam, hogy úgy folytatja az írás, hogy örüljetek az örülőkkel, sírjatok a sírókkal. Ítéljétek meg ti, könnyebb-e a sírókkal sírni, mint örülni az örülőkkel. Én azt hiszem, hogy az emberi kapcsolataimban nagyon mély vizsgálat, tudok-e örülni az örömének. Tiszta szívből örülök-e annak, hogyha jó dolog éri őt az életben. Az első tehát a keserűségben az, hogy haragszik. Haragszik az ember. A másik, és nem akart bemenni. Ez a másik, ami nagyon elgondolkoztató volt számomra. Vannak-e olyan emberek, akikkel én távolságot tartok? Azért döbbentem meg ezen, mert egy nagyon nagy hiba a keresztény gyülekezetekben, miénkben is, meg bármelyikben, hogy bejönnek emberek kívülről, és azt látják, hogy itt klikkek vannak. Itt is egy klik, ott is egy klik, meg ott is egy klik. Szegény fiatalok is panaszkodnak erről, hogy elmennek egy ifjúsági alkalomra, és azzal szembesülnek, hogy van egy csomó klik. Itt is egy, meg ott is egy, meg amott is egy, és ő azt se tudja, hova menjen, és ott marad egyedül, mert lehet, hogy egyik klikből se szólítja meg senki. És én gondolkoztam ezen, hogy nekem van-e ilyen klikkem, akikkel nagyon jól megvagyok, de vannak-e olyanok a gyülekezetemben, akikkel távolságot tartok, úgy tisztes távolságot. Normális ez a távolságtartás, vagy nem normális? Miért tartok távolságot? Van-e valami benne a lelkemben, ővele kapcsolatban,
ami miatt én tőle távolságot tartok. Azt hiszem, ennek is lehetnek különböző fokozatai. 3 lépést, meg látni se akarom, tehát ezek is fokozatok lehetnek. Meg lehet olyan távolságtartás is, valaki éppen a héten a saját életéről mesélt, hogy úgy tudja a békességet megtartani, hogy távolságot tart, mert ő mindent megtett, de a másik nem teszi meg a maga részét. De az, amit úgy közösen is megbeszélgettünk ennek a történetnek a kapcsán, ami nagyon megrázó volt egyébként, hogy ő tényleg mindent megpróbált megtenni, a másik pedig nem, hogy a maga részéről megtette mindent. És hogy ez a távolságtartás, ez tényleg egy normális, ilyen esetben, hogy tehát így lehet békességben élni, vagy ez sokkal mélyebb dolog annál. Aztán nézzük a következő ismertető jelet. Azt olvassuk a 29. versnek az elején, ímé ennyi esztendőtől fogva szolgálok neked, és soha parancsolatodat át nem hágtam. Miről ismerhetem fel, hogy keserűség van bennem valakivel kapcsolatban? Én arra döbbentem rá, hogy ha én azt gondolom bárkivel kapcsolatban, hogy na, azért én külön vagyok ennél. Én ilyet nem csinálnék. Bezzegő. Én ilyet biztos nem. És már lélekben megveregetem a vállamat, hogy azon a területen én mennyivel külön vagyok. Nagyszerű ember vagyok. Köszönje meg az Úr is, hogy ilyen nagyszerű teremtménye van, mint én vagyok. Mint ahogyan a farizeus megköszönt, hogy hálát adok, Uram, hogy én nem vagyok olyan, mint egyebek. Ragadozók, paráznák, meg mint ez a vámszedő. És mit mondott Jézus ezzel az emberrel kapcsolatban? Megigazulva távozott? Azt mondta, hogy nem. Tehát ha a saját jóságomat látom meg, és azt látom meg, hogy én külön vagyok, akkor itt valami probléma van én bennem. Mert hogy ez is jellemző arra a lelkületre, amit így mond a Biblia, hogy keserűség gyökere, vagy meg nem bocsátó lelkület. És hogy mennyire megzavarja a gondolkodásunkat ez a helyzet, igaz az, hogy soha parancsolatát át nem hágjuk? Vagy igaz az, hogy mi olyan jók vagyunk? Jézus azt mondta, amikor a gazdag ifjú őt megszólította, senki sem jó, csak egy az Isten. Ha én fölötte emelem egy parányival, fölé emelem gondolatban egy parányival magamat a másiknak, akkor nekem nem jó lelkületem van abban a helyzetben. És vele kapcsolatban főképpen nem, mert mindannyian egy szinten vagyunk az Isten előtt. Mindannyian elveszett, és a tékozló fiú története szerint esetleg már az atyai házban vagyunk, vagy még úton vagyunk, de mindannyian egyformák vagyunk. Mindannyian az Isten kegyelmére szorulunk. De ő akkor így látta, hogy én soha parancsolatodat át nem hágtam. És lehet, hogy mi is úgy látjuk, hogy mi különbek vagyunk ezen a területen. Aztán nézzük a folytatást, ami még jellemző erre az állapotra. 29. vers második része. És nékem soha nem adtál egy kecskefiat, hogy az én barátaimmal vigadjak. Mikor ez a te fiad megjött, aki paráznákkal emésztette föl a vagyonát, levágattad néki a hízott túlkot. Mi a következő jellemző? Panaszkodás. Sorsom összehasonlítása a másikéval. Nem tudom, hogy egy ilyen jóságos atya, aki a történet szerinti leírás szerint egy végtelenül nagy jóság, szerintetek olyan volt, hogy nem adna neki egy kecske fiat, hogy a barátaival vigadjon? Jól látta az atyát ez a nagyobbik fiú ebben a helyzetben? A megzavarodott gondolkodás nem látja tisztán azt, hogy áll az Isten színe előtt, hogy mennyi jóságot, mennyi kegyelmet tapasztalt, hanem panaszkodik. Összegyűjti az ő saját sérelmeit, hogy őt mi mindent nem tettek vele, vagy mi minden nem érte őt, ami érhette volna. Hát elgondolkozhatunk, hogy esetleg ez jellemző-e ránk, ez a magatartás. És a következő, amit itt még megértettem ebből a 30. versből, azt mondja az atyának, ez a te fiad, aki paráznával emésztette föl a te vagyonodat.
ez a te fiad. Mi jellemző a keserűség lelkületére? Ő nem az én testvérem. Ő a te fiad, de az én testvérem biztos nem. Nekem sokkal külön testvéreim vannak ezeknél. Ilyenek nem az én testvérem. Aki paráznákkal étette föl a vagyonát, aki ezt csinálta az életben. Ugye még csak lehetőséget se adott arra az a fiú, hogy bemenjen és megkérdezze, hogy mi történt. De gyakorlatilag előhozza azt a régi dolgot, ami régen történt. Nem járt utána, hogy most hol tart a dolog. És az, ami megdöbbentött engem ebben a magatartásban, hogy rajta kapom magam azon, hogy ha valaki tesz valamit, ami már megtörtént, és engem bántott, akkor eszembe jut, hogy régen is mit csinált. Ez legfőképpen egy családban jellemző. A régi sérelmek előjönnek. Azt mondja a példabeszédek könyve 17. fejezete, 9. verse, aki ismételten előhoz egy dolgot. Elszakasztja egymástól még a barátságosokat is. Ha régi sérelmeket előhozom, az azt jelenti, hogy nem bocsátottam meg, és ott van bennem a keserűség gyökere. Nem rendeztem le. Aztán a másik, a Korintusi levél 13. fejezetében, az első Korintusi levélben a szeretet mindent elfedez. Ez erre is vonatkozik, hogy a múlt sérelmeit nem hozom elő. Ugye nyilván az a kérdés, hogy lerendeztem, nem rendeztem. Adtam-e lehetőséget a másiknak, ő hogyan viszonyult hozzám. De ha én a múlt sérelmeit gyűjtögetem, akkor engem az megtart ebben a lelkületben. És talán még a legutolsó, ami annyira megdöbbentett engem, hogy és átcsapat egy vádaskodásba is egy ilyen lelkület. Ahogyan az atyát vádolja ez a fiú, aki én úgy gondolom ugyanolyan jóságos volt hozzá is, mint a másik fiúhoz. És mégis valahogy egy ilyen vádolóvá válik, hogy valahogy nem látja tisztán az atyának a jellemét sem, meg ezt a helyzetet sem. Hát én azt kívánom nektek, hogy gondolkozzatok ti is ezen a történetem. Mert azt hiszem, hogy érdemes elgondolkoznunk, hogy vajon van-e olyan része, ami érint bennünket ezekből az ismertető jelekből. Mert ha érint, akkor azzal kell szembesüljünk, hogy azt kell kérjük Istentől, hogy tanítson meg bennünket arra az útra, ami kihúzza ezt a gyökeret a lelkünkből. Mert ki kell húzni a gyökeret ahhoz, hogy ne növekedjen tovább. És az igehirdetés következő részében én egy néhány pontban szeretném összefoglalni azt, amire én eljutottam. És azt kívánom nektek, hogy ti magatok kutassátok ezt, ennek az útját, hogy hogyan lehetséges az, hogy én a megbocsátás útján lépéseket tegyek ahhoz, hogy a keserűség gyökerét kitépjem az életemből. Hát a legelső, ami még a történetünkkel összefügg, hogy ahhoz, hogy én azt a döntést meghozzam, hogy én nem akarok ebben az állapotban maradni, és én meg akarok bocsátani, mert ez nekem nem jó elsősorban, és megszomorítja a mennyei atyát, ahhoz nekem nagyon bátorító volt a két utolsó vers. Hogyan viszonyul az atya ehhez a fiúhoz? Aki panaszkodik rá is, és őt is vádolja, és nem tartja testvérének a testvérét. Nekem egy csodálatos dolog, ahogyan ez a mennyei atya szeretetét tükrözi. Azt mondja neki, fiam, te mindenkor én velem vagy, és mindenem a tiéd. Úgy elgondolkoztam ezen, hogy ez az atya ennek a fiának azt mondja, hogy én mindenkor veled vagyok. Én ebben a helyzetben se hagylak el téged. Itt vagyok veled, és nem veszem magamra ezeket a vádakat, ezt a panaszt, ezt a szemrehányást. És mindenem a tiéd. Én mindent megosztok veled, és mindent megadok neked. És azért volt ez bátorító számomra, hogyha van bennünk meg nem bocsátás keserűség, gondoljunk erre, hogy milyen szerető atyánk van. Aki nem vágta a fejéhez ennek a fiúnak, hogy miért gondolkozik így, és nem hagyta magára, nem különült el tőle, nem azt mondta, hogy na most akkor menjél ki, vagy menj be a szobádba, vagy én megyek be egy szobába,
hanem azt mondta neki, hogy én mindenkor veled vagyok. Én veled akarok lenni. Én nem akarlak téged elhagyni. És mindenem a tiéd. Az egész házban mindenem. A vagyonom, mindenem. Én a te atyád vagyok. És utána kérleli. Vígadnod és örülnöd kellene hát, hogy ez a te testvéred meghalt és feltámadott, elveszett és megtaláltatott. Nagyon megragadott engem ez a kérlelés. Nem azt mondja, hogy vigadnod és örülnöd kell. Vigadnod és örülnöd kellene. Választhatod, hogy örülhetsz te is úgy a testvéred visszatérésének, ahogy ennek én örülök. Előtted van a választás. Választhatod azt, hogy vigadhatsz és örülhetsz, hogy ez a te testvéred meghalt és feltámadt, elveszett és megtaláltatsz. Akarsz-e részt venni a menny örömében? Mert hogy emlékeztek, hogy mit mond a Szentírás a mennyei örömről, pontosan ebben a fejezetben, a 15. fejezet 10. versében, ugye az egy másik elveszettről szóló példázatban, örvendezés van az Isten angyalainak színe előtt egy bűnös megtérésén. Mintha azt mondaná mennyei atya, kedves gyermekem, van választási lehetőséged. Akarsz-e a menny örömében részesülni? Vagy ki akarod magad ebből zárni? A döntést neked kell meghozni, hogy akarod-e. És a másik igeszakasz most nem olvasnám föl, hanem mondanám, hogy majd otthon olvassátok el magatoknak a csendességetekben, ahol János apostol azt mondja, hogy ha így szeretett minket az Isten, nekünk is szeretnünk kell egymást. Azt mondja, az a szeretet, ahogyan ő viszonyul én hozzám, az kell, hogy késztessen engem arra, hogy én meghozzam a döntést, hogy nem. Én nem akarom kizárni magam a menny öröméből. Én a menny örömének a részese akarok lenni a magam részéről. És ezért én azt mondanám, hogy a legelső lépés, meg kell hoznom egy döntést, hogy én nem tűröm meg magamban. Mindannyiunkkal előfordul, hogy a bántottságunknak engedünk. Mindannyiunknak vannak fájdalmas dolgok, vannak sérelmeink, de eldönthetjük, hogy ezeket akarjuk-e ápolni, vagy a menny örömében akarunk részesülni. Ez teljesen a mi döntésünkön múlik. És a következő lépés, amivel kapcsolatban nagyon hálás vagyok, hogy ennyi igehelyet találtam a héten, ezeket is úgy rátok bíznám, hogy kutassátok ezeket az igéket, ide végig soroltam. És azt írtam ide, hogy meghozhatom azt a döntést, hogy Isten szavára, a lelkiismeret szavára hallgassak, és ne az érzelmeimre. Mert hogy azt hiszem, hogy a megbocsátás útján egy nagyon fontos lépés, hogy nem könnyű elengedni a saját fájdalmaimat és sérelmeimet, mert fáj. Meg emléke, sok minden van az emlékeimben, és visszajön, és nem könnyű ezt megtenni. Valahogy nagyon ragaszkodik az ember a saját keserűségéhez, meg ahhoz, hogy neki legyen igaza, és a másik lássa be. És hogy ne én legyek az első, aki elinduljak ezen az úton. És én most csak az összes igehely közül egyet szeretnék fölidézni a Példabeszédek könyve 16. fejezet 33. versét. Az ember kebelében vetnek sorsot. Eldönthetem, hogy a sors merre dől el, a saját sorsom. Engedek az Isten szavának és a lelkiismeretnek, engedek az Isten szeretete késztetésének, vagy engedek a saját érzéseimnek, mert annyira jó nekem tartogatni, őrizni ezeket az érzéseket. És ugye talán még egy ige, amit csak úgy szóban idézek föl a Példabeszédek könyve 4. fejezetében, hogy amikor egy döntést meghozok, hogy igenis én a menny örömében szeretnék részesülni, és én nem akarom ezt a másikat őrizgetni. Azt mondja ott a Példabeszédek könyve író, hogy akkor innentől kezdve szemeid nézzenek előre, magad elé, egyengesd el a lábaid ösvényeit, és ne hajolj el se jobbra se balra, hanem menj ezen az úton. És talán még egy nagyon fontos, amit saját életemben tapasztaltam sokszor, hogy lehet, hogy lerendeztünk valamit, megbocsátottam, és egyszer csak az ördög visszahozza az emléket, és visszahozza a régi sérelmet. És akkor
olyankor is el kell újra döntenem, hogy most akkor erre hallgatok, és ezt hagyom magamban megnőni, most megint újra, hogy hagyom majd visszaplántálja a keserűség gyökerét az ördög a szívembe, vagy azt mondom, hogy nem. Egyengessem áll a lábaim előtt az ösvényt, és nem érzek se balra, se előre, főleg ne hátra, hanem előre, hogy hova igyekszem. Ki az az Isten, aki engem hazahív a menny örömébe? Akkor újra el kell döntenem, hogy hallgatok az érzéseimre, vagy nem. És a következő dolog, ami azt hiszem, hogy egy nagyon fontos dolog, és ezt próbálom én is gyakorolni, amit így most nektek is átadok, hogy nem könnyű ezt a döntést meghozni, és nem könnyű a lelkiismeretünkre és az Isten szavára hallgatni az érzéseinkkel szembe. De ilyenkor bízhatjuk rá magunkat az Istenre. Hogy azt mondjuk, hogy Uram, te látod, hogy én ezt nem akarom, de úgy érzem, hogy nem tudom. És itt van az az igehely, amit Jézus Krisztus mondott, hogy embereknél lehetetlen a megbocsátás. Az ilyen szintű megbocsátás, amit a mennyei atya gyakorol, embereknél lehetetlen. De az Istennel együtt minden lehetséges. És itt van ez a másik igehely, hogy mindenre van erőm a Krisztusban, aki engem megerősít, és amit én nem tudok magamért megtenni, azzal igenis mehetek ő hozzá. Azt gondolom, hogy nagyon fontos számunkra, hogy egy ilyen döntést hozzunk, hogy nem. Én nem akarom elhinni magamnak, hogy én ezt nem tudom megtenni. Egyedül nem tudom megtenni. De van egy lehetőségem, hogy menjek az Úrhoz, amikor érzem, hogy itt van ez a döntéshelyzet, és nem tudok jól dönteni. Az érzéseimre akarok hallgatni. Nagyon csodálatos a harmadik igehely. Adjad, fiam, a te szívedet nékem, és a te szemeid az én útamat megőrizzék. Ezt a fájdalmat, ezt a meg nem bocsátani akarást, ezt az igazságom keresését, ezt így mindenestől adjam oda. Ne a saját gyengeségemre hivatkozzak vagy hallgassak, hanem bízzam rá. Üzenet az ifjúsághoz című könyvből szeretnék olvasni egy pár mondatot. A fejezet címét mondanám talán, hogyan lehetünk erősek. Szégyent hozunk Krisztusra, ha gyengeségeinkről beszélünk. Ahelyett, hogy önmagunkat szemléljük, nézzük állandóan Jézusra. Nem beszéljünk többet tehetetlenségünkről és előtlenségünkről. Elfelejtvén azokat, melyek hátunk mögött vannak, célegyenest igyekezzünk előre a menny felé vezető úton. Ha a bűn uralma tör lelkedben, és nyomja lelkiismeretedet, és a hitetlenség feljőként beárnyalja belsődet, menj, szaladj üdvözítődhöz. Az ő kegyelme elegendő, hogy legyőzze a bűnt. Ő megbocsát és örömet ad Istenben. És most jön a legszebb mondat ebben az egész szakaszban, legalábbis számomra a legszebb. Az egész menny örvend, ha a gyenge, hibákkal terhelt emberek átadják magukat Jézusnak. Hadd olvassam még egyszer. Az egész menny örvend, ha a gyenge, hibákkal terhelt emberek átadják magukat Jézusnak. Én azt hiszem, ezen fordul meg, hogy átadjuk-e Jézusnak azt, ami bennünk van. Elhisszük-e azt, hogy egyedül úgyse tudjuk ezt kicsikarni saját magunkból? Hogy vigadnunk és örülnünk kellene, amikor más van a lelkünkben. És nagyon hálás vagyok, hogy olvastam egy történetet ezzel kapcsolatban. Van egy írónő, akinek két könyvét is ismerek. Az egyik az Imádkozó szülő hatalma, a másik az Imádkozó feleség hatalma. És nagyon hálás vagyok, nagyon szeretem ezt a könyvet, így csoportban is imádkoztunk a gyermekeinkért ennek a könyvnek az útmutatása alapján, hogy megismerhettem az életéből valamit. Azt olvastam, hogy egy olyan édesanyja nevelte őt, akinek beteg volt az elméje, és előfordult, hogy szekrénybe zárta őt. És semmi jót nem tudott neki mondani egész életében, csak negatívat közvetített, és így nőtt föl, és arra döbbent rá felnőtt korában, hogy a nyomait viseli ennek a nevelésnek. És azt érezte, hogy ő nem tud megbocsátani.
És nem tud nem tudja úgy látni az édesanyját, ahogyan látni kellene. És ez megbénítja, és nem tud fejlődni. És leírja azt, hogy egy napon így imádkozott, Uram, adj olyan szívet anyám felé, amilyen a tiéd. Tudjátok, hogy mi történt vele? Egy látomást kapott az Istentől. Ebben a látomásban meglátta az édesanyját fiatalon. Meglátta azt, hogy milyen szép volt, és hogy mitől lett ilyen. Hogy milyen volt az ő édesanyja, milyen volt az ő sorsa. És azt mondta, hogy ez a kinyilatkoztatás egy olyan fordulatot tett a lelkében, hogy kezdte látni Isten szemével a pozitívumokat az édesanyjában. És azt mondta, hogy minél jobban megbocsátott, annál több pozitívumot tudott összeszedni. Úgy temette el az édesanyját, hogy csupa pozitívumot mondott róla. Engem nagyon megragadott ez a vallomás, és megértettem, hogy miért tudott ilyen könyveket megírni, amilyeneket megírt, és amiből én is nagyon sokat tanultam. Mert Isten adott neki egy látomást, hogy milyen az ő szíve azzal az emberrel, aki megkeserítette az ő életét. És ő felszabadult, boldog, vidám ember lett, aki meggyógyult ettől a látomásról, amit kapott az Istentől. Én azt hiszem, ha mi így megyünk az Istenhez, mi is tudunk látomásokat kapni. Ha nem konkrét látomást, de kapunk látást kapni. Egy más látást a másikról. Az elveszettet, az Isten szeretett gyermekét. A héten valaki azt mondta, hogy egy olyan munkahelyen dolgozik, ami nagyon nehéz sok esetben számára, és egy mondatot mond magának minden alkalommal, amikor egy nagyon nehéz embert lát. Azt mondja, ezt ismétli magának. Ő is az Isten szeretett gyermeke. Én azt gondolom, hogy ez egy csodálatos látás az Istentől, és Isten megadhatja mindannyiunknak ugyanezt a látást. És azt gondolom, hogy ha ezt a fordulatot Isten megteszi bennünk, és ezzel mi hozzámegyünk, ezt ő teszi meg, ezt nem mi tesszük, ez egy fordulat belülről, akkor megvalósulhat bennünk az, amit Jézus így mondott, és imádkozzatok azokért, akik nektek keserűséget okoztak, akik titeket bántottak. Akkor már tudok érte is imádkozni, hogy az Isten mit tud ő vele tenni, és mit tud tenni a mi kapcsolatunkért, azt nem tudjuk. De mi tiszta szívből imádkozhatunk. És a legutolsó dolog az imádság mellett, amit így olvashatunk a Római Levél 12. fejezetében, ez az utolsó ige, amit szeretnék fölidézni, hogy az imádságon túl még mi az, amit Isten elénk helyez, azt mondja az utolsó igevers, ne győzettessél meg a gonosztól, hanem a gonoszt jóval győzd meg. Ez azt jelenti számunkra, hogy nem csak imádkozni szeretne Isten megtanítani bennünket, hanem arra is szeretne megtanítani, hogy milyen jót tehetünk a másikért, tevőlegesen. És ezzel kapcsolatban hadd olvassak el nektek egy történetet Gyökösi Bandi bácsitól. Akihez elment egy asszony, mert ő arról prédikált, hogy a nap le ne menjen a ti haragotokon, és hát segítséget kért tőle, lelki gondozói segítséget az ő helyzetében, mert érezte, hogy bizony ő haraggal fekszik le. Méghozzá a legközelebbivel, az édesanyjával kapcsolatban. És hát elmondta a történetét, hogy kétszer elvált, és azért vált el kétszer, mert az édesanyja mind a két házasságát tönkretette, nem tudta elvágni ezt a lelki köldökzsinót, amit el kellett volna vágni, és mindent tönkretett, és azt mondja, hogy hónapokkal ezelőtt döbbentem rá, hogy a gyűlölöm az anyámat, mert kétszer tönkretette az életemet. De rájöttem arra, hogy ez a gyűlölet igazából engem öl meg. És azt mondja, hogy most azt kérdezem, hogy mit tegyek. Kérdezi tőle, hogy mit tett eddig? Imádkoztam azért, hogy ne gyűlöljem az anyámat. Mióta imádkozik ezért? Amióta tudom, hogy gyűlölöm. Csak azért imádkozott, hogy ne gyűlölje? Nem. Olykor, ha tudtam, azért is, hogy szeretni tudjam. Engedjen meg egy kérdést. Hogyan várta ennek a kérésnek a teljesítését? Tulajdonképpen mit várt? Hát, hogy szeretni tudjam. Tehát valami érzésre várt. Ne haragudjék, ha így mondom, valami jó eső, meleg bizsergésre várt a szíve körül, ugye, és ez elmaradt. Így van? Valahogy így. De már nem is imádkozom. Csalódtam az imában.
Szeretnék valami mást ajánlani. Azért jöttem. Érzésekre várt, de nem tett semmit. Arra várt, hogy Isten tegyen az életével valamit. Így van? Igen, körülbelül így. Pedig Isten mindent megtett értünk a Krisztusban. A kereszten? Ott, és ezért nekünk is mindent meg kell tennünk, ami tőlünk telik hálából. Édesanyáért kellene valamit megtennie még, mert legtöbbször az érzésekből lesznek a cselekedetek, de olykor az elkezdett cselekedetekhez csatlakoznak az érzések, vagy váltanak ki érzéseket. De mit tegyek? Céltudatosan, rendszeresen és naponként tegye jót édesanyjával, és eközben imádkozzék érte, ha még tud. De mondtam, hogy gyűlölöm. Meg akar gyógyulni? Igen. Akkor cselekedjék, és ne keressen kibúvót. Egyébként Jézus is mondott egyet más még az ellenszék szeretetéről is. Mit tegyek hát? Ha most orvos lennék, és receptet írnék, biztos gyógyszert a gyűrölet és egyéb betegségei ellen kiváltaná? Kiváltanám. Bevenni? Bevenném. Akkor ott van a papír, meg a toll, diktálnék egy receptet. Írja? Írom. Tessék. Hétfőn reggel mosolyogva köszöntöm őt, és megkérdezem, hogy aludt. Kedden kitakarítom az ő szobáját is. Szerdán kétszer süteményt hozok neki. Írja, csak írja. Csütörtökön elhívom sétálni, hazafelé pedig kérdezgetek, és hagyom őt, csak őt beszélni. Pénteken megkérem, hogy zongorázza el azt a dalt, amit gyerekkoromban szokott. Már évek óta nem zongorázik. De kérnie szabad? Szombaton megkérem, segítsen jó túros gombócot főzni, mert azt ő jobban tudja. Vasárnap bemegyek a szobájába, amikor lefeküdt, betakargatom és megcsókolom. Pont. Ismeri ezt a zenei kifejezést, da capo al fine? Elejétől végig. Nos, a következő héten ugyanúgy vagy hasonlóan, de capo al fine, és egy hét múlva felkeres, és megbeszéljük a többit. A csókot is kell? Igen. Jaj. Miért, jaj? Mert évek óta nem csókoltam meg. Vállalja ezt a hetet így? Megkísérlem. Isten segítse, várom. Nem jött, hetekig nem jött. De egy hétfőn kora reggel telefonált sírva. Mikor tegnap ismét betakartam, az én hideg és kemény anyám felült az ágyban. És magához ölelte a fejem, és éreztem, hogy könnyes a szeme, és azt mondta. De jó vagy mostanában hozzám. Akkor évek óta először éreztem, hogy szeretem az anyámat. Hát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon hiteles történet arról, hogy nem elég imádkozni. Bizony magunkért is kell imádkozni, hogy ne adjuk föl. És hogy higgyük azt el, hogy Isten képes csodát tenni értünk. Azt a csodát, hogy bennünk valamit megváltoztat. És hogy a másikban megváltoztatja-e, ezt nem tudjuk, hogy megváltoztatja vagy nem. De azt hiszem, mindannyian megérthetjük azt, hogy elsősorban nekünk árt az, hogyha hagyjuk a lelkünkben elhatalmasodni azokat az érzéseket, ami tönkreteszi a lelkünket és a kapcsolatainkat. És zárásként hagy olvassak egy összegző idézetet Ellen White-nak a Review and Herald című munkájából 1899-ből a következőt. Ha nem engedsz az ellenségnek, öröm van a mennyben. Hagy olvassam még egyszer ezt a mondatot. Ha nem engedsz az ellenségnek, öröm van a mennyben. Amint a rosszra késztetés első érintését érzed, küldj egy imát a mennybe, és azután állj ellene szilárdan a kísértésnek, amely az Isten igéje által megítélt elgondolások irányába akar vonni téged. Olvasom most ezt magunknak a megbocsátással kapcsolatban. Tehát ha a keserűségre van hajlamom, a sértettségre, ha érzem ezt a késztetést, akkor ezt tehetem. Ha a kísértés első megjelenésekor mindjárt ilyen határozott állásfoglalással találkozik, soha többé nem ismétlődik. Én kívánom azt, hogy tudjunk az Istenhez menni mindannyian.
Amikor érezzük, hogy elönti a lelkünket a keserűség, az emlékek, a sértettség, a fájdalmak. Én szívemből kívánom, hogy bárcsak azok között lehetnénk, akik miatt öröm van a mennyben. Mert nem engednek az ellenség késztetéseinek. Azt kívánom, hogy ebben a mennyei örömben nekünk is legyen részünk. Hogy úgy lássuk a testvéreinket, és mindenkit, aki bennünket megbántott, hogy ők az Isten szeretett gyermekei velünk együtt. Ezt kívánom mindannyiunknak az ő kegyelméből. Amen.